Készítsünk együtt szerelmes napokra és a mindennapokra fermentált itókát. Hát vágjunk is bele! Kriszti vagyok, az életfűszeres, és 2007 óta foglalkozom egészséges élettel, étellel és háztartással. Úgyhogy ma a fermentált, nagyon egészséges üdítőital fog következni, amit nagyon egyszerű megcsinálni, és hogyha ma belevágsz, akkor 2 nap alatt kész is van. Úgyhogy most azt gondoltam, hogy elmesélem, hogy én most meg fogom egy kicsit spékelni. Ugye Görögországban ez a termékenységnek a szimbóluma, de lehet, hogy nem csak Görögországban, a gránátalma, és mivel, hogy én több évig voltam Görögországban, mert 17-től 21 éves koromig egy igazi görög párom volt, és azért sokat voltam Görögországban, és az nagyon izgalmas, mindenfélét tudtam meg az ő anyukájától, meg ugye a kultúrájukról, és többek között azt, hogy például ezt a gránátalmát hogyan könnyű kinyitni, márpedig, mivel hogyha megpróbáljuk kinyitni, akkor elég nehezen jönnek ki a magocskák, de így meg kell ütögetni, körbe végig, és akkor ugye ennek nagyon-nagyon intenzív piros színe van, és hogyha most félbe fogom vágni, ugye nem itt már, hogy ne legyen mindenem piros, akkor nagyon könnyen ki fog jönni a magja, és a fermentált lébe, amiben málnát fogunk belerakni, és nagyon szép piros gránátalmát, és akkor ebből lesz ilyen nagyon izgalmas, isteni finom, nagyon egészséges üdítőitalunk. Szóval akkor láthattuk, hogy milyen egyszerű így egy kis pici időbe beletelik, még megszerezzük ezeket a magocskákat. Én sokkal pirosabb színekre szoktam emlékezni, nem tudom, hogy ez miért egy picit halványabbnak tűnik, de igazából teljesen mindegy, mert így is nagyon egészséges. Amikor a fermentált lébe fogjuk beletenni, akkor én ezt egy picit össze fogom törni, mert ugye így, hogyha rajta van vagy így épp egész ez a zselés, vagy nem zselés, hanem ami bevonja a húsiját a gyümölcsnek, akkor sokkal nehezebben, meg sokkal kevésbé tud megfermentálódni, de ha így megtöröm, ezt egyébként a málnánál is észrevettem, pedig ugye a málnán nincsen ilyen védőréteg. Itt már olvadozik a málna, de mindjárt erről is beszélek. Szóval a lényeg az, most jó málnás lett a kezem, szóval a lényeg az, hogy málnából, gránátalmából fogjuk készíteni az üdítőnket, a fermentált üdítőnket. Szükségünk lesz egy ollóra. Az ollóra azért lesz szükségünk, mert egy fél datóját bele fogunk miszlikre vágni. Ez 2 célt fog szolgálni. Ugye én nem szoktam belerakni cukrot a fermentált lébe, hanem ezt rakom bele, a fél datóját, amit egyébként nagyon-nagyon picikékre vágok, mert minél nagyobb, minél sérültebb, nem sérültebb, minél nyitottabb a bármilyen gyümölcsnek, zöldségnek a felülete, annál inkább ezek a bacik hozzá tudnak jutni, meg tudják dolgozni, és annál inkább bele tud menni a lébe a hatóanyag, illetve ez még fel is gyorsítja a folyamatot. Amint még fontos tudni, hogyha ugye most én direkt mirelit málnát, ugye most nem lehet frisset kapni, mirelit málnából hoztam, ez 300 g, ez 4,2-es, körülbelül ez igen, 4250-es az üveg, és ez elég is lesz bele, direkt azért hoztam le és mértem, mert általában én ugye szemre szoktam csinálni, mondhatni hasraütésszerűen, és így is meg lehet csinálni, hogyha így rakod bele, de hogyha szépen felmelegíted, akkor gyakorlatilag lerövidül az idő. Tehát én úgy szoktam csinálni, hogy ezt a jeges állapotot szépen belerakom, hagyom, hogy kiolvadjon, és egyre fokozatosabb meleg vizet fogok hozzá, tisztított meleg vizet fogok hozzáönteni,
Mégpedig azért fokozatosan, hogy ne repedjen szét az üveg, és akkor, amikor egy olyan jó 40 fokos, annál nem lehet több, egy olyan 38-42 fok között jól működik a fermentálás, akkor gyakorlatilag az azt jelenti, hogy maximum 2 nap múlva itt a pulton, a lakásban 21 fok van, vagy 20-21 fok körül van, és akkor 2 nap alatt el fog készülni. Úgyhogy most mindjárt megcsinálom, ha már ennyit beszéltem róla. Most nyomogatom szét a kezemmel, a málnát pedig, hogyha a vízbe belekerült, és már nem jeges állapotú, akkor fogom ugyanígy vagy egy ilyen krumplitörő, vagy zöldségpüré, ilyen kézi törővel szétnyomni, vagy pedig ugyanígy a kezemmel. Ilyen ekkora vízbe fogom beletenni, ami még kézmeleg, tehát hogy ne legyen túl nagy hőmérséklet differencia az üvegnek, nehogy szétrepedjen. Természetesen az üvegünk steril, frissen mosott, a kupak az ép, és sérülésmentes, biztosan nem rozsdás, stb. Erre figyelünk, és gyakorlatilag fel fogjuk önteni szépen lassan vízzel. Igazából, hogyha ezt az egészet most így felöntenénk vízzel, hogyha már beleraktam minden összetevőt, akkor az úgyis teljesen jól működne, csak mivel fagyos a gyümölcs, lassabban lenne készen. Fél datójára lesz szükségünk, ezt én ollóval szoktam, mert úgy úgy akkor csak az ollót kell elmosni, és a leggyorsabb, legegyszerűbb. Én ezt így 4-be vágom, és akkor itt szépen elvagdosom picikékre. Ennyi elég is, nem is lesz többre szükség. Először eddig fel fogom tölteni vízzel, aztán utána, hogyha megolvadt, akkor szétnyomkodom, úgy, ahogy így belenyúlok és szétnyomkodom, és utána felhúzom a tetejéig, ideig fogjuk feltölteni vízzel, lefedjük egy tetővel, légmentesen, tehát nem nyitogatjuk utána, és 2 nap után látni fogjuk, ahogy szépen jönnek fölfele a gyümölcsök, meg táncolnak a vízbe, és aztán szépen a gyümölcsöknek a színe egyre világosabb lesz, és a levecskénk pedig egyre pirosasabb, ilyen nagyon szép málna színű lesz. Mivel a málnám elég jól kiolvadt, ugyan nem kellemes a hőmérséklete, mert nagyon hideg, de a videó kedvéért ezt most én amúgy várnék vele, hogy ne legyen ennyire kellemetlen a kezemnek, mert fagyos, még egy kicsit, vagyis hát, hogy elég hideg, de most itt megcsinálom. Szóval így már nem olyan szép, már mint abból a szempontból, hogy lefogy a kezem, nem olyan szép egybe a gyümölcs, viszont már rögtön átadta a színét a folyadéknak, és sokkal hamarabb, jobban el tud kezdeni dolgozni a baci, a jó baci, amire szükségünk van, amiből hát ebből prebiotikum lesz, mert ugye hamarabb ki fogjuk nyitni, és meg fogjuk inni, ezért probiotikum nem lesz belőle. A Bayern München csapata, ugye én 10 évig Németországban éltem, úgyhogy elég sok mindent hallottam, tanultam, láttam, tapasztaltam, és a Bayern München csapata gyakorlatilag használja a fermentált, ugye nem gyümölcslét, hanem azt hiszem, hogy búzából, de valamilyen gabonából csinálják, és azt használják dopingszer helyett. Ugyanis fogyaszt, vagy legalábbis elveszi az étvágyat, és energiát ad, tehát elveszi az étvágyat, energiát ad, ugye pótoljuk a folyadékot, és fantasztikusan jól üdítőnek is gyakorlatilag. De ha már csak azt vesszük, hogy elveszi az étvágyat, és energiát ad, ez már önmagában olyan, mint a boltokba kapható különböző energiaital, csak éppenséggel ez egészséges. Úgyhogy egészségetekre, és mindjárt jövök vissza. Szóval most láthatjuk, így néz ki az üvegünk, rázártam. A lényeg az, hogy
Ideig kell, a nyakáig kell rakni a folyadékot, itt kell legyen egy oxigénpárna, ami gyakorlatilag, igen, egy széndioxid párnát fog képezni, ez jelen pillanatban még nincs így, de ahogy dolgozik a baci, a baktériumok, nem a baci, hanem a baktériumok, akkor szépen fogjuk látni, hogy jönnek föl a buborékok, meg minden, szóval elindulnak a gyümölcsök is szépen, úgyhogy 2 nap. Most ez elég hideg, úgyhogy lehet, hogy akár radiátor mellé is lehet rakni, vagy ha csak itt hagyjuk, akkor egy picit tovább tart. Tehát gyakorlatilag ennyi, ilyen egyszerű, egészen, hogyha csak most elmondanám, akkor fogunk egy üveget, belerakjuk a gyümölcsöket összetörjük, egy fél datóját egész picikékre beledarabolunk, felöntjük vízzel, hogyha gyorsabban szeretnénk, akkor kézmeleg vízzel, hogyha nem, akkor csak egyszerű, nálunk a csap az fordított ozmózisos vizet ad, tehát tisztított vizet, és felöntjük vízzel, lezárjuk, és a hőmérsékletének megfelelően 2 vagy egy 2-nél egy picivel több nap alatt meg is van. Kriszti voltam, az életfűszeres, és egészségetekre!